Sziasztok, Matilda vagyok, és elmúlt az október is, nagyon gyorsan megy el ez az év, de mivel egy újabb hónapnak lett vége, ezért ide egy újabb havi összegzésnek, úgyhogy nézzük, hogy milyen könyveket sikerült októberben kivégeznem. A legelső könyv, amit szeptember végén kaptam meg, csak éppen mást olvastam akkor, na mindegy, szóval szeptember végén kezdtem igazából ezt elolvasni, de ez volt a kettőből az egyik könyv, amit idén nagyon vártam, ez pedig nem más, mint Rick Riordantól a Tyrant Tom, ami a Trials of Apollo sorozatnak a negyedik utolsó előtti része. Szokásos Rick Riordan hangulatvilágot hozta, és ugye tovább folytatta Apollo történetét. És most annyira nagyon nem akarok beszélni a történetről, mert egyrészt a Trials of Apollo még nincs lefordítva, azt hiszem, nem tudom, nem követem a magyar megjelenéseket, de talán le fogják fordítani, és sorba van véve. Mert hát ugye ez folytatja a Percy Jacksonokat. Percy Jackson, Olympus ősei, Trials of Apollo. De igazából az a lényeg, hogy ugye tovább folytatjuk Apollo kalandjait, és hát akkor ilyen zárójeles spoileres megjegyzés, mert azért erről kis részről akarok beszélni. Szóval, aki nem olvasta még a Trials of Apollo könyveket, az ne hallgassa ezt a részt, mert elég durván fogok spoilerezni a harmadik részből is, meg ebből a negyedik részből is, szóval saját felelősségre. Amikor a vége felé van az a rész, hogy hát elég volt Jason halála az előző kötetben, de Jason sose volt a kedvenc karakterem, sose bírtam igazán, de hát azért mégiscsak megölt Rick Riordan, és az azért fájt a kis lelkemnek, mert előtte senki nem halt meg. Meg ilyen fő karakterek még sose haltak meg a sorozat során, tehát még a Percy Jackson részekben is csak mellékszereplők haltak meg, akik igazából soha nem voltak ott az elejétől a végéig. Úgyhogy ezért Jason halála kicsit így megviselte sokak lelkét. És amikor ebben a kötetben így egyszer csak így, hogy Frank is meghal, és így mondom, én szemet nem hiszem el. Tehát én azon a ponton voltam, így körülbelül 50 oldallal a vége előtt, hogy mondom, hát most Rick Riordan megölt ez Franket is, hát én ezt nem olvasom tovább. Aztán, mint kiderült, nem ölte meg Franket, valami csoda folytán, mocskák, szóval valami csoda folytán Frank nem halt meg, és nem égett el vagy elégett a kis fadarabja, de nem tudom összetenni, hogy ez az egész hogy történt, szóval ez elég ilyen érdekes mód volt, megoldás volt, érdekes volt, de atya ég! Hát ott tényleg szindrómat kaptam. Másik, Reina. Azt hiszem, olvastam egy ilyen értékelést majon, hogy Reina karaktere nem volt egészen olyan, mint az Olympus hőségben, és ezzel egyetértek, mert igazából itt nagyon mellék karakter volt, és nagyon nem csinált igazából semmi olyat, amit a másik könyvekben meg igen, és így olyan fura volt. Aztán csatlakozott a Artemis vadászaihoz, és így megvoltak ennek a könyvnek is a maga ellenpontjai, de igazából az ugye a negyedik rész a sorozatból, szóval gondolom az utolsó rész fog nagyot ütni. Nagyot ütött az előző rész is ezzel az egész Jason-os halál dologgal, meg ez most egy kicsit ilyen, hát nem mondom azt, hogy könnyedebb volt, mert a félrómai tábort kinyírták, de ez egy gyengébb kötet volt a többihez képest. Ettől függetlenül ugyanúgy megadtam neki az 5 csillagot, de ez most gyengébbre sikerült. A második könyv szintén egy Rick Riordan könyv, amit kiolvastam a hónapban, mert ezt még szeptember elején kaptam meg, vagy hát jött meg. De csak most olvastam el. Ez pedig a Magnus Chase and the Gods of Asgard sorozathoz kapcsolódó kis kiegészítő kötet, a Nine from the Nine Worlds. És ez igazából az, hogy a Magnus Chase karakterek 9 novellát mesélnek el mindegyik világból egyet. Tehát mindegyik világban játszódik egy, és az egész a köré lesz fűzve, hogy Thor körbefutja a 9 világot. Érdekes volt, nem kiegészítő kötet volt, tehát ugye nem volt olyan semmi komoly izé benne, mint a Magnus Chase sorozatban, de ez is meg volt a Rick Riordan hangulata az egésznek, és a lelkemnek kellett most egy kis Rick Riordan, a nem ölünk meg senki komoly karaktert Rick Riordan, szóval ebből szempontból a Tyrant Tomb is jobb volt, szóval igen. Sima kiegészítő kötet, nem ad hozzá igazából semmit a sorozathoz, csak úgy van. A harmadik könyv, amit kiolvastam, mert ígértem, hogy lassan a szakirodalom is bekerül, erről nem fogok sokat beszélni.
Ez az a csodálatos kötet volt, mert már bűntudatom kezdett lenni, hogy még egyik szakirodalmat sem olvastam el, ez meg elég rövid, és így valahogy gyors átrágtam magam. Nem mondom, hogy sokat értettem belőle, mert akkor hazudnék. Ha ezen az órámon, amire ez kell, nem bukok meg, akkor semmiből, tehát... Úgyhogy vizsgai időszakban mindenki szorítson mindenkinek, mert ez katasztrofális lesz. És az utolsó könyv, amit kiolvastam a hónapban, az egy másik olyan kötet, amit... Ez a második könyv, amit időn vártam megjelenés ügyileg. Rainbow Rowell-től a Wayward Son, ami a Carry-On-nak a folytatása, és valaki látta a márciusi összegzésem, vagy azóta bármelyik videómat, amiben beletettem a Carry-On-t, azt tudja, hogy a Carry-On-t imádtam. Elejétől végig, meg a Fangirl-t is. Mind a kettő ilyen fluffy, cuki, romantikus, szívmelengető történet volt, és akkor úgy voltam, hogy hát második rész. Itt van ez is. Egyébként több részes lesz még a sorozat, tehát ez a második, és lesz belőle több, mert egyrészt cliffhanger van a végén, csak hogy jó legyen. Spoiler. Másrészt nincsenek ezek a könyvek se lefordítva. Azt hittem, hogy ez milyen jó lesz. Megint fluffy, szívmelengető Rainbow Rowell történet, tök jó lesz nekem. Kis lelki világomnak most úgyis pont egy Carry-On karibelű történet kellett volna újra. Hát igen, ez most nem az volt, amit vártam. Úgyhogy egy kicsit csalódott voltam a könyvben. Amúgy teljesen jó volt meg. Tehát jó volt a könyv, csak nem azt hozta, ami nekem most kellett meg, amit vártam. Mert elmentek Amerikába a road tripre, hogy megmentsék Agatát, és... Hát azt gondoltam, hogy majd milyen tök jó dolgok fognak történni. Ehhez képest Simon Snow depressziós ugye az előző rész vége óta, mert hogy ő most már nem mágus, és így nem tud mit kezdeni az életével, és minden akkor utána... Ez végig spoileres, nem mindegy, kirekek kiteszem a izét. Szóval utána Pamit kiteszi a pasia, aztán Simon... Amikor Simon fejezete ezzel kezdődött, a legelső fejezete, hogy szakítani akar Bezzel, és így nézem, mondom... Most komolyan, az előző részben olyan jó volt, most meg az egész fejleteire áll, és most mindenki szomorú, és depis, és minden rossz, és így ez nekem azért nem tetszett, mert jelen pillanatban a lelki állapotomnak a Carry-On karibelű cukiság kellett volna, és nem ez, mert ez csak így visz lejjebb itt. Szóval jó volt, csak most tényleg nem ez kellett volna nekem. De attól függetlenül várom a harmadik kötetet is, és remélem, hogy arra nem kell 4 évet várni most. Abból a szempontból voltam szerencsésebb, hogy idén olvastam a Carry-On, tehát nem kellett várnom túl sokat a Wayward Son-ra, de remélem, hogy Rainbow Rowell nem akar újabb 4 évet várni, hogy megírja a harmadik részt. Ezt a 4 könyvet sikeresen kiolvastam ebben a hónapban, kommentben pedig írjátok meg, hogy ti milyen könyveket olvastatok ki októberben. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hogyha tetszett, nyomjatok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal!